Sziasztok! Az összes hozzánk beérkező kérés közül talán leggyakoribb az volt, amiben azt kértétek tőlünk, hogy készítsünk egy toplistát azokról a kutyafajtákról, amelyek le tudnak győzni egy farkast. Mielőtt nekiállnánk erről a témáról beszélni, foglalkozzunk röviden a farkasokkal, úgy általában. A farkasok, akiket latinul Canis lupusnak hívnak, a legnagyobb kutyafélék rendjébe tartozó ragadozók, akiknek majdnem 30 alfaja van, és emiatt területenként igen eltérő változataik léteznek, akár a színüket, akár a súlyukat, akár pedig az erejüket vesszük figyelembe. Amire általában a szélesebb közvélemény asszociál, ha a farkasokról esik szó, az a szürke farkas, ami elsősorban Észak-Amerikában és az eurázsiai régióban terjedt el. Ha a szürke farkasokról beszélünk, közöttük is jelentős súlyeltérések léteznek, általában 40-50 kg-ot érnek el, de a tapasztalatok szerint az északi és a keleti régiókban élő példányok súlya ennél jelentősebb nagyobb is lehet, elérheti a 60-80 kg-ot is. Az emberi írott történelemben hitelesen feljegyzett legnagyobb súlyú szürkefarkas, amit elejtettek, 86 kg-os volt, és Ukrajnában ejtették el. Habár hitelesített mérések természetesen nincsenek, de egyes etológusok szerint egy nagyobb termetű szürkefarkas harapási ereje akár az 1200 PSI-t is elérheti. Mindezek után és ismeretében joggal vethető fel a kérdés, hogy létezik-e egyáltalán olyan kutyafajta, amelyik eredményesen veheti fel az egy az egy elleni küzdelmet egy kifejlett, nagytermetű szürke farkassal. Ha ez lenne a kérdés, erre a válasz nagyon egyszerű lenne a véleményünk szerint, és így hangzana: nem létezik ilyen kutyafajta. A kérdés feltevés azonban rossz, hiszen ilyen találkozásokra és küzdelmekre jellemzően soha nem kerül sor, hiszen egyrészt a farkasok is falkaállatok, másrészt pedig az ellenük használt fajtákat is jellemzően párokban, de sokkal gyakrabban falkákban tartották az emberek. Ráadásul azon pásztorkutya fajták részéről, akiket gyakran használtak ilyen célokra, nem is az volt a legfőbb elvárás, hogy harcba bocsátkozzanak a farkasokkal, sokkal inkább az, hogy elriasszák őket. A fentiekkel kapcsolatban érdemes meghallgatnotok Barta László, székelyföldi etológus előadásait, aki igen részletesen beszél a tapasztalatairól és a farkasok testi képességeiről, hiszen a székelyföldi havasokban dolgozó kutyái szinte naponta kerülnek ilyen konfliktus helyzetbe. Pontosan emiatt ez a toplista azokat a kutyafajtákat fogja tartalmazni, akiknek véleményünk szerint lehet esélye a farkasokkal szemben, ha nem egyedül, hanem falkában dolgoznak. Ha kíváncsiak vagytok a sorozat többi részére is, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra és megnyomni a haranggombot, így mindig értesítéseket kaptok majd az új részekről. 10. az ír farkaskutya. Ez a hatalmas termetű, Írországból származó kutyafajtának a krónikák szerint jelentős szerepe volt abban, hogy a farkasok végleg eltűntek Írországból és kipusztultak. Az ír farkaskutyákat szintén falkákban használták a farkasok ellen, mindezt az is bizonyítja, hogy fennmaradt az írásbeli beszámoló 1786-ból, amikor egy csapat ír farkas az utolsó még élő farkast elpusztította a Mount Leinster hegységben, Carlo környékén. 9. az argentin dog. Ugyanaz argentin dogok soha nem vadásztak farkasokra, hiszen Argentínában, ahol kitenyésztették őket, vaddisznók és pumák ellen használták őket elsősorban, de úgy éreztük, hogy helyük van ezen a listán. Az argentin dogok félelmetes testi képességű, hatékony vadászok nagy vadak ellen, akik 3-4 fős csapatban szinte bármilyen Argentínában élő vaddal szemben helyt tudnak állni. 8. a toza inu. A toza inukkal soha nem vadásztak, és ráadásul csapatban sem dolgoztak soha, hogyan kerülnek tehát erre a listára? A tozák kitenyésztésének egyetlen oka volt a sikeresség a kutyaküzdelmekben és a japán arénákban. Olyan félelmetes harcosok, ami miatt egyébként a leggyakrabban tiltott kutyafajták egyike mindenhol a világon, hogy véleményünk szerint egy felnőtt toza talán az a kutyafajta, aminek
talán esélye lehet egy kisebb termetű farkassal szemben felvenni a versenyt. Mivel azonban szinte semmi esélye nincs, hogy egy ilyen találkozásra valaha sor kerül, mindezt tekinthetjük puszta spekulációnak is. 7. A burbul. Ezt a félelmetes erejű masztív típust a dél-afrikai burfarmerek tenyésztették ki óriási területeik és nyájaik védelmére. A burbulokat 20-30 fős csapatokban tartották és alkalmazták, és gyakorlatilag a földkerekség legveszélyesebb vadállataival szemben kellett hatékonyan védeniük a gazda javait. Ezért gondoljuk azt, hogy ha hiénák, páviánok és nagymacskák ellen is hatékonyak voltak, farkasokkal szemben sem vallanának szégyent. 6. A komondor és a kuvasz. Ki ne ismerné a két magyar ikonikus pásztorkutyát, akik évszázadokon keresztül védték gazdáik tulajdonát hatékonyan mindenféle betolakodóval szemben. Hatalmas erejük, mozgékonyságuk és nem utolsó sorban szőr szerkezetük kiválóan alkalmassá tette őket erre a feladatra. Ami miatt ezen a listán csak a 6. helyen szerepelnek, az az állományukban a II. Világháborúban bekövetkező törés, hiszen többségük elpusztult a harcok során, alig pár példányból kellett a két fajtát újjáéleszteni. Talán részben ennek is köszönhető, hogy egy nem sokkal ezelőtti kísérlet a visszatelepítésükre Székelyföldre munkakörülmények közé nem volt túl sikeres. Ugyanakkor azt is el kell mondanunk, hogy az 1970-80-as években Amerikában futó Commodore program kifejezetten sikeres volt, a kuvasz pedig napjainkban válik egyre népszerűbbé Kanadában munkakörülmények között. 5. A Pireneusi hegyi kutya. Ennek a Pireneusi hegységben kialakított és évszázadokon át nyájőrzésre használt fajtának hosszú időn keresztül kellett nyájakat őriznie farkasokkal, medvékkel és akár rablókkal szemben. A Pireneusik szintén csapatokban dolgoztak és így hatékonyak napjainkban is. A kojot és a farkas populáció növekedése miatt egyre népszerűbbek Amerikában is. 4. Sarplaninak vagy jugoszláv farkasölő. Ez a régebben illír juhász kutyának nevezett fajtát a Balkán hegységben élő népek tenyésztették ki elsősorban nyájaik és értékeik hatékony védelmére. A fajta olyan sikeres volt mindenben, hogy a volt Jugoszláviában szolgálati célokra is használták őket, például a katonaságnál és kivitelük az országból az 1970-es évekig tiltott volt. Hamarosan egy fajta bemutatót is készítünk majd a fajtáról, amihez a megfelelő partnert már megtaláltuk. 3. A kaukázusi juhász. Habár kevesen tudják, hogy a fajta véglegesítését a szovjet vörös csillag tenyészetben végezték el szovjet etológusok a II. Világháború után, a mostani kaukázusik elődei évszázadokon át nyájakat kísértek és védtek vadállatok, így farkasok ellen is. Szintén csapatban dolgoztak, és így kellett megállni a helyüket. A kaukázusikat esetenként egyébként tévesen medveülőnek is hívják. A kutya-medve találkozásokról szintén Barta László előadásait érdemes meghallgatni, amiből egyértelműen ki fog derülni, hogy egy kutya nemhogy nem tud megölni egy medvét, de még a medvebőr átjukasztására sem képes úgy általában. 2. A közép-ázsiai juhászkutya. A ma élő kutyafajták közül a közép-ázsiai juhászkutya kétségkívül az egyik legrátermettebb pásztorkutya, ami, ha a csapatban dolgozik, rendkívül hatékony vadállatokkal, így farkasokkal szemben is. Ez természetesen egyáltalán nem véletlen, hiszen a közép-ázsiai juhászkutyát évezredek óta ezt a munkát végzik, és talán az egyik legrusztikusabb fajtának számítanak. És végül a lista első helyén a kangal. Habár a kangalokat rendkívül sok rege, monda és misztikum veszik körül, amiben jelentős szerepe van a török marketing kampányoknak is, ettől függetlenül kétségkívül igaz. Kevés hatékonyabb formáció létezik vadállatok ellen a csapatban dolgozó kangaloknál. Ez olyannyira igaz, hogy Afrikában például, ahová nagy számban exportáltak kangalokat, a gepárdokkal szemben is megállták a helyüket. Az igazsághoz azonban az is hozzátartozik,
hogy Ázsiában az ott élő farkasok jelentősen kisebb termetűek az európai szürke farkasnál, amíg bizony az ide érkező kangaloknak is igencsak feladták a leckét. Erről részleteket a kangal fajta bemutatónkban hallhattok, ahol egy tenyésztő részletesen beszél mindenről. Ha tetszik nektek ez a sorozat, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra és a harangot is megnyomni, hogy értesítéseket kapjatok az új részekről. Köszönjük szépen a figyelmeteket!